Megint nem indul. Se kép, se hangja. Ugye elforog az indító, csak azért kell meg a foglalata. Egészen jól haladtunk. Mondjuk kemény volt, szerintem egy másfél óra. Ma egy egész napos munka van tervezve, szerintem ez az első nap. Úgyhogy egy igazi teszt a gépnek. Üzemanyag feltöltve, ezt rakjuk oda. Na eddig Frankó, csináltunk lépcsőt is. Bírja a gép. Abszolút nem melegszik a hidraulikaolaj. Simán jó. Egész jól megy, nem sokára jöhet ide a föld, ugye ez füves terület lesz. Még kell majd kerti szegély, egy kis mulcsos résznek. Utána beoldjuk földdel és locsolórendszer és mehet is a füvesítés. Nagyon jó lesz pont nyáron, de nem baj, majd egyfolytában megy a locsoló. Sajnos így tudunk haladni, ennyi, ez van, ennyi fér bele. Egyszerűen nem bírjuk. Nagyon nagy a meló ahhoz képest, amit gondoltunk. Hogy majd itt milyen faszán fogunk haladni, nagy lófasz. De nem baj, kitartóak vagyunk. Nagyjából ide akasgattam géppel, és ezeket a kisebbeket beigazgatom inkább kézzel, mert talán gyorsabb. Előbb odabasztam a ujjamat a két szikla közé, úgyhogy rohadtul vigyázni kell. Így. Így mi? Már benne is van helyén. Csodálatos. Finoman beigazgatjuk. Ja.
Kőkemény. Na mehetünk tovább. Fém részek azok szinte égetnek, hogy egy 10 perc pihi addig alapjától járatok. Most egy 2 órán keresztül rendesen nyúztam a gépet, folyamatosan onnan hordtam a követ ide, meneteléssel. Olyan kibaszott meleg lett a lemez, hogy gyakorlatilag éget a lábamnál. Úgyhogy azért nyáron erős terhelésre melegszik. Amúgy a hidraulikaolaj az nem, az rendben van. Na, következő körbe ezeket berakosgatom ide támfalnak, és akkor ide hozatom a földet. Ebbe a mezőbe füvesítve lesz. És haladtunk a magas ágyásainkkal is. Természetesen itt is megszívtuk a földdel, úgyhogy ez se volt egyszerű. Ez még üres. És nem tudjuk, hogy mikor fogjuk feltölteni. Juszko, ezt mikor fogjuk feltölteni? A bal oldalt? Ha ezt 150 bödröst felosztok ide. És bírod? Kicsim most ne a videót csinálni, 4 euróért vagy 4 dollárért. Nem tudsz ide feljönni, mi? Nem tudsz, ugye? De nagyon cuki vagy. Szia, gyönyörű. Na, ott
búcsunkat. Hozza fel ide. Én meg beöntöm. És akkor van benne a kertben talált mindenféle ágacska, meg kivágott fa, beaprítva. Aztán kaptunk mulcsot, aztán kis föld, egy kis lótrágya, és még kis föld. Tudod, mi kell, Juszko? Mi? Egy közönségtalálkozó a feliratkozóknak, és mindenki csak így a akkor meg is vagyunk. Aha, és mit ajánlasz fel érte? Sütögetést. Sütögetni, és mit sütsz? Kolbászt. Jó.